Biztos észleltétek, hogy nem megy minden ott a étteremben. Észlelték? Észleltek? Hát, észleltek. Gondolom annak a munkarenddel, a munkamorállal, a kollegialitással és ugyanabban a tisztelettel. De akkor a tulajdonosok ezt pontosan részletezni, hogy nem is nem tenni a komisokat. Nagyon szóval állnak hozzá a dolgokhoz. Hát én nem állok hozzá, én csak mondhatom. Ami még a lényeg, tehát a Black Mamba iroda továbbiakban is felügyelni fogja ezt a helyet. De amennyiben ez a destruktív, bomlasztó folyamat folytatódik, akkor számítunk rá és reagálni fogunk. Tehát hallottunk olyat, hogy valakinek a kocsiját valaki összefestette, stb. Fel vagyunk az ilyen helyzetekre készülve, tudjuk kezelni. Én azt javaslom, hogy a továbbiakban a békés elválás szemléletében mindenki keressen magának új. Nekünk el kell válni az azért, mert itt, amit itt vagytok, nem egy felselhetésnek, addig elég minden egyes nap olyan akadások jönnek, hogy nem tudok az étteremben az étteremben foglalkozni, mert alapvetően nekem a szar kell. Minden egyes pillanatban a szar kell. Egy kérdés most egyik felé is, ne haragudjatok. Hány órára kell volna nagyon is dolgozni? 15 6-szerűen van egy könyv? Nekem 10-30 volt. Vagy bocsánat, 10-30, igen, én dolgozom. Akkor egy órát később, így van? Én egy órát, mert itt voltam a szomszédban és vártam az időket, egy órát később. De nem a munkaterületen. Gyerekek, ezt tisztázzuk, ez egy munkahely. Tehát én elhiszem, hogy ez nagyon sajátoknak érzitek ezt a helyet, de ennek nem ilyen módon kell volna megnyilvánulni, hogy fékezed, érted? Tehát neked semmi között nincs a cég működéséhez. De itt egy milyen munkakörben dolgozol, nem arra. De itt egy kiszállító van. Diszpécsel vagy. Mindenki más. Nektek ahhoz, hogy a cég működik gyakorlatilag, amíg a fizetésedet megkapod, semmi között nincs. És kutya kötelessége bejönni, a megbeszélt időre dolgozni. Amit nem tettek meg. És lehet itt ragozni, vagy felháborodni, mert te itt elsősorban alkalmazottak. Persze, nyilván, hát nem mire. Nincs mire. Ezek technikai dolgok. Technikai, csak jó, köszönjük a munkádat. Nem végeztek, hogy ilyen. Viszontlátásra. Sziasztok! Szia! Sziasztok! Szia!